Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett személyetekkel jelenleg. Kezdjünk is hozzá, lássuk, hogy mi a jelenlegi helyzete annak, akire gondoltok. Mindegy, hogy férfi vagy nő, ne zavarjon benneteket a kirakott személyjelölő, ti arra gondoltok, aki a szívetekben van. Jó? Tehát mi az ő jelenlegi helyzete? Erre kérünk most. Hát az ő jelenlegi helyzetében első helyen szerepel egy szeretett nő, és a középpontban pedig egy tartós elköteleződés áll, és a végén pedig a szerelem. Én nem tudom, hogy kire gondoltak, de ő egy nagyon érzelmes periódusában lehet most az életének, mert vagy itt majd rákérdezek, hogy itt a szerencsétlenség az most szenvedélyes szerelmet jelent ebben a kapcsolatban, vagy szerencsétlenül alakult tartós kapcsolatot, és külön a szerelmet, de erre majd mindjárt rákérdezünk, mert hogy kijött a szerelmes nő, az üzenet, a házasság, a szerencsétlenség és a szerelem. Gyönyörű szép lapok a szerencsétlenséget leszámítva, de az is, hogyha szenvedélyt, vágyakat, tüzet jelent, akkor az sem jelent egy rosszat. Tehát ő most úgy nézem, hogy ő ilyen nagyon jó állapotban van, nagyon szuper. Lehet, hogy tud beszélni valakivel, az üzenetlapjával, tud beszélni az ő szerelmes nőjével, vagy ha ő jelenleg kapcsolatban él, akkor ott működik a kommunikáció, vagy a szerelmes nőjével működik a kommunikáció, és mondjuk az a kapcsolatban van. Ez is elképzelhető, hogy az ő életében például ebben a kapcsolatban van benne az a nő, aki az ő szívét elfoglalja. És lehet még egy változat, hogy itt a házasság lapja tulajdonképpen jelentheti most így, ahogy jött némely esetben a munkát is, hogy a munka terén viszont nem mennek jól a dolgok, és az életének a reggel mondjuk a szeretett nővel kell, este a szerelem érzésével fekszik, de közben rengeteget problémázik mondjuk a munkájával kapcsolatban. Még ez egy verzió, és bármelyik igaz lehet, hiszen nagyon sokan nézitek, és nem tudom, hogy kire gondoltok. Mindegyiknek van valószínűsége, tehát mindegyik lehetséges. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt az üzenetlapja. Az üzenetlapja mit jelent itt? Az üzenetlapja... Kijött rá a levél, a találkozás, a féltékenység és az örvendezés, és erről arra jön nekem, hogy ő szeretne egy találkozásról, vagy egy találkozóról beszélni, vagy megbeszélni egy találkozót, ahol a félelmei ellenére is nagyon jól tudná érezni magát, de pillanatnyilag azért benne vannak ezek a félelmek. Mit lehet tudni még itt erről a házasságról? Mit jelent itt ez a házasság? Mire vonatkozik itt ez a házasság? Azt szeretném még tudni. Kijött rá a kevés pénz, a veszteség és a remény,
és még a szerencsétlenségre is kérnék, mert ebből nekem most ez a munkaverzió jön. És kijött rá a szerencsétlenségre az ajándék, a ház, a bíró, a utazás és az állandóság. És továbbra is azt mondom, hogy nekem itt a kevés pénzzel, veszteséggel, reménnyel a házasság, mint olyan munkát jelöl, hogy nem igazán mennek jól a munkadolgai, és már jószerével reménye sincsen arra, hogy ez valaha is jól fog alakulni. Tehát itt ez a legvalószínűbb ebben, amik kijöttek, mert ugye a szerencsétlenségre pedig kijött az ajándék és a ház, tehát itt pedig arról lenne, vagyis arról mondják nekem a lapok, hogy minthogyha történt volna egy házaladás, vagy valamilyen pénz jött be, és itt az ajándékból érzem a pénzt, vagy egy házzal kapcsolatos örökség, vagy bírósági döntés, ami nem túl jól alakult, vagyis jobban mondva, ami ezt a szerencsétlenséget, vagy ezt a pénztelenséget valamennyire oldja, hiszen ott az ajándék, azt én ilyen segélycsomagnak érzem, tehát, hogy nem jól mennek a munkában a dolgok, az anyagiakban, de kapott valamiféle ingatlannal kapcsolatos bevételt, ami alapján úgy azért jól alakulnak a dolgok, vagyis hát nem mennek annyira rosszul, mint ha nem lenne az a pénz, de így tulajdonképpen ezt érzem róla, ezekről a lapokról, és ez teljesen független, ez a kettő középső lap, itt a szerelmes nő is, egyáltalán nincsen itt rá semmilyen utalás, és a szerelem lapjára. Az üzenetnél van az, hogy ő szeretne találkozni valakivel, de ez mondjuk lehet például egy munkaszerződés is, tehát szeretne egy olyan állásinterjút, vagy egy olyan megbízást szerezni, ami aztán végül is, amit önnek örülhetne. Tehát azért ez még mindig tud kapcsolódni a középsőhöz, ez a munka irányhoz. És akkor megnézzük, hogy mi körül járnak a gondolatai, talán ott majd tisztul ez a dolog, amit most így mutattak ezek a lapok, hogy mire gondol ő mostanában, aki a szívetekben van, akire ti gondoltatok, mire gondol ő mostanában, mi a helyzet vele, az ő gondolataival, mi foglalkoztatja az ő gondolatait mostanában, mi foglalkoztatja a gondolatait mostanában, mi foglalkoztatja a gondolatait. Kijött rá a lelkész, a szerelmes nő, az utazás, a vágy és a levél lapja, és a gondolataiban nagyon mélyen benne van ez a szeretett nő, és szíve szerint a lovak közé csapna, és annyira vágyik utána, és annyira szeretne menni, vagy legalább beszélni, vagy arra is vágyik, hogy beszéljenek, vagy valami történjen, mert én ezekből most azt látom, hogy teljesen lefoglalja ez a gondolatait, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt a lelkész az ő gondolataiban. Az ő gondolataiban mit jelent a lelkész? Kijött rá a szerencsétlenség és a szerelem. Tehát ez egy nagyon tüzes, szenvedélyes szerelmet
és mély lelki kötődést jelent így a gondolataiban, és az utazásra is kérnék szépen, hogy mi ez az utazás itt. Mi ez az utazás? Kijött a kevés pénz, a bíró és a gondolat. Nagyon sokat gondol arra, hogy erre, nem is erre a pénztelenségre, hanem hogy nincs esély arra, hogy megvalósuljon egy döntés. Nem sok esélyt lát arra, hogy hát lehet itt az utazás mondjuk egy találkozásra való utazás, lehet egy költözésre is utalás itt ezzel az utazáslapjával, de itt a kevés pénz és a bíró gondolattal, tehát ő azt gondolja, hogy nem nagyon van esély arra, hogy ez a utazás, ez létrejöjjön. És akkor a vágyra is kérnék szépen még, hogy mit jelent itt a vágy. Mit jelent itt a vágy? Mire vágyik ez az ember a gondolataiban? Kijött az özvegyember, a hamisság, a félelem és az özvegyasszony, és az ő vágyaiban ha ő magára özvegyemberként gondol, már pedig valószínűsítem, akkor ő abban reménykedik, hogy hamisak az ő félelmei az ő párjával kapcsolatosan, akit az özvegyasszony jelöl itt. Ki ez az özvegyasszony? Erre kaphatunk-e választ? Mit jelent, vagy kit jelöl itt ez az özvegyasszony? Kit jelöl itt ez az özvegyasszony? Ellenség, halál és váratlan öröm. Ez az özvegyasszony, ez olyan személyt jelöl, akit ő nem mindig gondolt közel magához, sőt, inkább azt gondolta, hogy nem tesz jót neki, de megváltozott hirtelen megváltozott az ő gondolata róla, és fél tőle, vagy fél az ő helyzetétől. Lehetséges, hogy tőle fél. És az is lehetséges, hogy a párja vagy a környezetében van igazából ez az özvegyasszony, és nem biztos, hogy egyenlő azzal a szerelmes nővel, de lehetséges, hogy igen. És a levélre kérnék szépen rá, hogy mit jelent itt ez a levél. Mit jelent itt a levél? Kijött rá a látogatás, a ház, a gyermek és az örvendezés, és olyan, mintha azon gondolkodna, hogy jó lenne találkozni valakivel, ugye az előbb is már kijött, amikor rákérdeztem egy új házban, vagy újra egy házban, és megélni azt az örömöket, amit ez a találkozás jelent. Minden esély megvan, hogy testi vágyakra is gondol, tehát ilyen értelemben is megélni az örömöket is, és csak az együttlét örömét is szeretné megélni. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit jelent. Mit jelent itt, most ugye láttam, hogy alul a házasság lapja volt, és akkor alatta pedig
a kitartás, a pénz és az ajándék, tehát ott az előbb, amit mondtam, hogy ajándékként kapott valami pénzt, vagy valamit, és itt most, ami a lap alján volt, ez megint ezt, tehát azok a gondolatait, amit így nem láttunk, azt ott mutatták, és azt láttam, hogy az is benne van az ő gondolataiban, csak kicsit hátrébb, nem annyira elől, mint amit most megmutattak a lapok. Most akkor azt kérdezzük meg, hogy milyen érzések vannak ő benne most. Milyen érzései vannak neki most. Úgy általában véve milyen érzésekkel van. Milyen érzései vannak neki? Kijött az ajándék, a házasság, a betegség, a hamisság és a levél. Ez olyan nekem, mint hogyha ez a házasság, itt most igazából a kapcsolatot érzem benne, hogy lehetséges egy olyan kapcsolatra gondol itt, ami már régi, tehát múltban keletkezett, a múltból érkező kapcsolatra, de ez a kapcsolat, ez nagyon nyüglődős, nyögvenyelős, ahogy mondanám. Nem egy virágzó, nem egy viruló kapcsolat, tele lehet hamissággal is, illetve a kapcsolatban lehetséges, hogy olyan kommunikáció folyik, ami nem őszinte, nem tiszta, vagy olyan szerződések is vannak ott abban a kapcsolatban, amik hazugságon alapulnak. De mit jelent itt az ajándék? Megkérdezzük, hogy az érzéseiben mi az ő ajándék, mit érez ő ajándékgyanánt? Mi az ajándék az ő érzéseiben? Mire vágyik? Kijött rá a vágyakozás, és megkérdeztem, hogy mire vágyik, a pénz, a gyermek, a halál, a bosszúság és a házlapja jött rá, és az ajándékkal kapcsolatosan nagyon vágyik az anyagiakra, valamilyen anyagi megújulás, vagy igen, tehát ilyen anyagi értelemben vett megújulásra, vagy változásra, és amire még vágyik, az a bosszúságok, a veszekedések az otthonában, vagy a házzal kapcsolatos veszekedéseknek az elmúltára vágyik. Nagyon-nagyon ez van így az érzéseiben, és ez a vágya, és így most a pénzzel igazából egy nyomatékosítást érzek. És mit jelent itt a házasság, mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan? A házasságra vonatkozóan viszel a tolvaj. Kijött a kevés pénz, az üzenet, a bíró, a veszteség, a tolvaj és az állandóság. Hát megint azt erősíti meg, hogy ez a kapcsolat, ez nem csak beteg, hanem üres is, szegény, éppen a látszat, tehát éppen csak a víz fölött van, még nem süllyedt el teljesen. Kellene beszélni ebben a kapcsolatban döntésről, vállásról, vagy bármi másról, de ez veszteséggel járna, és
és ezt egyelőre nem akarja bevállalni, mert, úgy érzi, hogy az kifosztaná őt, megfosztaná őt mindentől. Mit jelent itt a hamisság? Mit jelent itt a hamisság az ő érzéseiben? Mi ez a hamisság az érzéseiben? Mi ez a hamisság? Kijött a féltékenység, az ellenség és a gondolat, és arra gondol itt, hogy a félelmei azok nem alaptalanok. Szóval arra gondol, hogy valósak a félelmei, és ezek a hazugságok, amikre kezd ráébredni, azok igazak tulajdonképpen. És itt a szerződés, a levéllapjára kérnék szépen, a levélre. Az érzéseinél azért itt is csak kijött a végén, hogy a szerelem, a szerencsétlenség, a szerelmes nő és az örvendezés is, hát azért itt is kijött, hogy ő neki van a szívében valaki, akit mélyen szeret, szenvedélyesen, tüzesen, nagyon boldog lenne vele. Van egy nő a szívében, aki minden vágya, és szeretne vele beszélni is, kommunikálni is. Szóval az érzéseiben ott van. Tehát én még ilyet nem csináltam, ilyen kirakást, hogy minden kérdésre kijött a szerelmes nő és a szerelem lapja is ugyanarra. Én nagyon-nagyon erősnek érzem az érzését, bár most nem engedem meg, hogy annyira vagy megérezzem az ő érzéseit. Fölvettem megint a védő karkötőt, amelyik valamennyire meg tudja gátolni, hogy átérezzem azokat az érzéseket, amiket már máskor éreztem, és ezt most is lehet, hogy érezném, de hál' Istennek ez most nem történt meg. És most megkérdezzük, hogy rólad. Mindenki erre várt szerintem eddig, de azt, hogy rólad mit gondol ő? Mit gondol ez a szeretett személy rólad? Te vagy-e vajon a számára ez a szerelmes nő? Szóval mit gondol ő rólad? Mit gondol ő? Ez a szeretett személy rólad? Mit gondol ő? Mit gondol ő rólad? Kijött rá a halál, a veszteség, a gyermek, az örvendezés és a váratlan öröm, és nagy valószínűséggel nincs köztetek kapcsolat, tehát úgy gondolja, hogy megszűnt végérvényesen köztetek a kapcsolat, és ezt nagyon nagy veszteségként éli meg, és te is, ő is, meg te is, mind a ketten. A középpontban a gyermekkel ez egy új irányt jelent, és azt gondolja, hogy te tulajdonképpen tovább léptél, és te egy új irányba indultál el, ahol jól érzed magad, nagyon kellemesen telnek a napjaid, jól alakulnak a dolgaid a váratlan örömmel, anyagilag is, és minden szempontból te jól éled meg az életet, tehát ő ezt gondolja rólad. És akkor lássuk, hogy mit jelent itt a halál az ő gondolataiban. Mit jelent itt a halál? Azt jelenti, hogy vége van köztetek, vagy valami mást is jelent még?
A halál mit jelent itt? Kijött rá az ellenség, a szerencsétlenség és a remény. És nekem ebből az jön, hogy mi vezetett oda, hogy megszakadt ez a kapcsolat, az, hogy voltak körülötte, vagy körülötted olyan személyek, akik nem nézték jó szemmel a ti kapcsolatotokat, és ez rengeteg szerencsétlenséget, rengeteg bosszúságot, rengeteg negatív dolgot eredményezett, aztán ami a reménytelenségbe fulladt, és emiatt döntött valamelyik őtök úgy, hogy akkor zárjuk le ezt az egészet. Mit jelent itt a veszteség? A veszteség mit jelent az ő gondolatain, veled kapcsolatos gondolatainál? Kijött a levél és a katonatiszt, és van, akinél azt jelenti, hogy a levelezés, tehát a kommunikáció is nagyon szegényes, nagyon kevés, ritka, nem igazán működik köztetek, és van, ahol viszont azt jelenti nekem, hogy ennek a lezárásnak és ennek a veszteségnek az egyik oka az, hogy egy munka elszólította őt, vagy a munka miatt gondolta azt, hogy távolságot kell köztetek tartani, vagy döntött ő úgy például, hogy ő továbbáll, vagy szűnjön meg köztetek a kapcsolat, de ez valójában veszteséget okozott neki, és nem úgy jöttek be a dolgok, ahogy azt ő remélte. És mit jelent itt az örvendezés? Az örvendezés mit jelent az ő veled kapcsolatos gondolataiban? Hát a vágy, a házasság, a bosszúság és a ház. Ha ő most kapcsolatban van valakivel, ugye, amit az első sorban is már mondtam, hogy lehetséges variáció valakinél, valamelyikötöknél, akkor ő szeretné, hogy abban a kapcsolatban már legyen már vége ennek a veszekedésnek, annak a sok mindennek, a negatív dolognak, ami azzal jár, és vágyik arra, hogy ezt az örömöt veled ossza meg. És mi lenne itt számára ez a váratlan öröm a veled kapcsolatos gondolataiban? Mit jelentene, mi lenne a számára ez a váratlan öröm? Mi lenne? Kijött rá a betegség, a szerelem, a szerelmes nő és a szerencselapja, mondom, az lenne a legnagyobb öröm számára, a legnagyobb szerencse, hogyha ennek a szerelemnek, a köztetek lévő szerelemnek a betegeskedése az elmúlna, és végre szerethetne, és elmondhatná, hogy te vagy a minden. Itt negyedik lerakásnál is negyedszerre jön ki ugyanez, tehát nagyon, nem tudom ki ez az ember, vagy ki ez, akire gondoltatok, vagy kivel fog ez igazán így rezonálni, de ez az ember, akit itt látunk, ő nagyon mély érzésekkel van, és most már látjuk, hogy rád gondol így. Eddig nem tudtuk, de most már itt is ugyanebben a sorban kijött, hogy rád gondol, hogy ez lenne a legnagyobb szerencse az ő gondolatai szerint, hogyha végre hirtelen csak úgy működhetne köztetek a szerelem újra.
vagy nem újra, akinél, hanem hogy végre. Tehát van, akinél végre, van, akinél újra, és akkor megkérdezzük azért, hogy mit érez, bár elég egyértelmű volt ez, ettől függetlenül lehetnek neki még más érzései is veled kapcsolatban, amit nem árt, hogyha mondjuk tudunk, mert fel tudunk rá készülni, például ha neki félelmei vannak, akkor föl lehet rá készülni, hogy milyen félelmek gyötrik őt, és akkor például egy találkozásnál meg lehet nyugtatni, hogy ezek a félelmek alaptalanak, és akkor meg tudja kérdezni, hogy de hát ezt honnan tudod? Hát onnan. Na lássuk, hogy milyen érzések vannak benne veled kapcsolatban. Milyen érzések vannak benne veled kapcsolatban? Milyen érzései vannak veled kapcsolatban? Milyen érzések vannak benne? Milyen érzései vannak? Kijött az örvendezés, a veszteség, a levél, a tolvaj és az üzenet. Nagyon hiányolja az együtt eltöltött kellemes időt, nagyon hiányolja a kommunikációt köztetek, úgy érzi, hogy őt megrabolták, kifosztották, egyszerűen szegénynek érzi magát a veled való kommunikáció nélkül. Ezt érzi veled kapcsolatosan. De rákérdezünk, hogy mit jelent itt ez az örvendezés, mi az ő érzései, veled kapcsolatos érzéseiben ez az örvendezés, ez mit jelent? Kijött a szerelem, a házasság, az utazás és az állandóság. És ez azt jelenti a számomra, hogy ő az érzéseiben azt szeretné, hogy kimutathassa ezt a mély szerelmet, együtt megélhessétek a boldogságot, és ezt olyan módon, hogy közösen, és az állandósággal pedig nagyon-nagyon hosszú időn keresztül szeretné ezt megélni. És mit jelent itt a tolvaj? Mit jelent az ő veled kapcsolatos érzéseiben a tolvaj? A tolvaj mit jelent? Ó, de gyönyörű. Kijött a szerencsétlenség, a szerencse, a halál és a lelkész. És ez azt jelenti, hogy minden, amit ő eddig szerencsétlenségnek élt meg, azt úgy érzi, hogy az megváltozna, mert a halál és a lelkésszel nekem ebből az jön, hogy egy nagyon mély lelki átalakuláson megy ő még keresztül, most is, és valahogy ez a mély lelki átalakulás láttatja meg vele azt, hogy ami a tolvajra kijött, hogy a szerencsétlenség és a szerencse, tehát hogy a szerencse, mint az égiek segítsége, vagy az univerzum segítsége, vagy tényleg a fortuna szerencséje kiütik az életéből, kiütnék az életéből azokat a rossz dolgokat, amint ő eddig megtapasztalt. Még rákérdezek az üzenetre, az érzéseivel, veled kapcsolatos érzéseivel, mi ez az üzenet?
ajándék, özvegyember, féltékenység, katonatiszt, hamisság és vágy, és arról beszélne neked, hogy mennyire, hogy mit jelent ezt neki, hogy te vagy a világ közepe tulajdonképpen, az élet egy gyönyörűsége, és hogy ő mennyire magányos nélküled, és mennyire fél, hogy ez a távolság, ami jelenleg köztetek van, ez így marad, és hogy az ő vágyai nem igazak, és nem elegendőek ahhoz, hogy ezt a távolságot megszüntesse, ami most köztetek van. De nagyon-nagyon mély érzései vannak, és veled kapcsolatosak, tehát ez itt egyértelműen látszik, hogy te voltál az végig, aki az egész kirakás alatt minden gondolatát is érzését lefoglalod, és akkor lássuk, hogy a következő 1-2 hétben hogyan alakul a ti kapcsolatotok. Fog-e ő a következő 1-2 hétben veled kapcsolatban valamilyen konkrét dolgot tenni? Számíthatsz-e arra, hogy ő veled kapcsolatban fog-e valamit tenni? Tehát mit fog ő veled kapcsolatban, az ő lépéseire vagyunk kíváncsiak a következő 1-2 hétben, veled kapcsolatosan ő tesz-e, milyen lépéseket tesz, ha tesz? Mit tesz? Mit tesz? Kijött a váratlan öröm, a lelkész, a szerencse, a pénz és a házasság. Az jött, amikor ezeket az elejét leraktam, hogy egy hirtelen mély felismerése lesz, így a váratlan öröm és lelkésszel, majd mindjárt rákérdezek, hogy milyen felismerése, mert így a házassággal kapcsolatosan kicsit azért is hallgattam el, kicsit összezavarodtam, mert úgy, hogy pontosan tettem-e fel a kérdést, és itt erre vonatkozik a zavarodottságom, mert nagyon nem mindegy, hogy hányszor, vagy elmondtam-e, kihangsúlyoztam-e azt, hogy veled kapcsolatosan mit tesz, vagy csak általában kérdeztem meg, ugye akkor mást jelent a házasság, és mást, hogyha veled kapcsolatosan. Ebből egyelőre nem látszik konkrét lépés, bár nagyon szeretne. Ebből még csak a gondolati szint látszik a számomra, és akkor rákérdezek itt a váratlan örömre, hogy tudunk-e meg róla valami cselekvést pluszba. Tehát, hogy ez az ember szerelmes, ez egészen biztos, hiszen a váratlan örömre az jött ki, hogy szerelmes nő és katonatiszt. Távol van még mindig ez a szerelmes nő, tehát te még mindig nem leszel a közelében. És mit jelent itt a szerencse? Mit jelent a szerencse? Kijött rá a halál és az állandóság. És a házasságra kérnék szépen, hogy mit jelent itt a házasság. Kijött az özvegyember, a bosszúság, a bíró és a hűség. És
ebből nekem most az jön, hogy itt a veled kapcsolatos cselekedeteire kérdeztem rá, de itt most ez a meglévő kapcsolatával érzem ezt a házasságot, és nem hozzád, hogy ott még megmarad ez a magányosság, de ezzel rengeteget fog magában vívódni. És most így beugrott az is, hogy nagyon sokan közületek, sokotoknak lehetséges mérleg Plutója a radixában, tehát a születési képletében, és a mérleg Plutónak egyik sajátossága az, hogy szinte nem tudja elengedni azt, akivel együtt van. Tehát, hogy nagyon-nagyon-nagyon nehéz számára ezeknek, akik abban az időszakban születtek, úgy emlékszem valahogy 971 és 1986-7-8, nem tudom, tehát hogy 90-es évekig valahol, ott, most nem emlékszem pontosan, nekik mindegyiknek mérleg Plutója van, és nekik mindegyiknek ez a nehezítés az életükben, hogy nagyon nehezen tudják a meglévő párkapcsolatukat feladni. Nagyon erős bennük ez a társfüggés, ami erre készteti őket, és ezt leszületésük előtt így határozták el, mert valószínűleg ilyen feladatuk van egymással, és ez az egyik magyarázat arra, ami itt is látom, hogy kijött, hogy ott a bíró, ott a gondolat, ott a veszekedés, de ott a hűség is, hogy nem bírják magukat rászánni arra, hogy ezt a döntést meghozzák. Kitartanak az előtte lévő döntéseik mellett, bár tudják, hogy nem jó, és ez nagyon sok esetben, akik hallgatják, és mondom, talán 971-től 86 körülig azt hiszem, hogy így valahogy a mérlegben járt a Plutó, és ez, akik akkor születtek, mindenkinek nagyon nehéz. Persze nincs mindenki abban a helyzetben, hogy válnia kell, vagy el kell hagyni egy kapcsolatot, bármilyen kapcsolatot, de nehezen hozza meg a döntést az ilyen jellegű ember, úgyhogy nem látom, hogy lenne a következő 1-2 hétben közöttetek tényleges változás a jelenlegihez képest. Azt látom, hogy nagyon-nagyon szerelmes ez az ember, ha nő, ha férfi, mindegy. És küzd magával, mert a halállapja az folyamatosan kijön. Most is úgy látom, hogy szerencsésen folyamatban van mondjuk az átalakulás, ugye az előbb már kijött a lelki átalakulás, úgyhogy ez nekem azt mondja, hogy ő dolgozik magán, ő lelkileg fejlődik, és ez az egyetlen, ami majd képessé teszi őt arra, hogy a mérleg Plutó ellenére megmerje, és legyen elég bátorsága hozzá. Tehát, amit csináltam egy videót, hogy milyen tudatszintek vannak, ameddig a félelem szintjén, vagy az alatt mozog, addig nem lesz meg a bátorsága ahhoz, hogy ezt a döntést meghozza. De itt a halállal és az állandósággal ő dolgozik magán, nagyon erősen, és végig kijött, és ha dolgozik magán, akkor följebb kerül, följebb a 125-ös, a 150-es a harag szintjére, még följebb, és a 200-as szint az már a bátorság szintje, és a bátorságnál már meg lesz benne az az erő, hogy meghozza ezt a döntést. Ehhez
támogatásra van szüksége mindenhonnan, aki szereti. És mondjuk, ha itt lehúzzák, akkor máshonnan kell neki beszereznie ezt a támogatást, és ha ti szeretitek, akkor talán ti is megadhatnátok neki ezt a támogatást energetikailag. Húzni, segíteni, átadni, nem úgy direkt, valahogy másképp, de hát ha ennyire szeret ez az ember, akkor talán megéri kockáztatni. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, köszönöm, hogy megnézted. Ha úgy gondolod, hogy ilyenekről, vagy ezekről a dolgokról szeretnél még többet beszélni, vagy hogy hogyan tudsz segíteni, akkor keresd nyugodtan. Tudunk róla beszélni, illetve még egy csomó minden más van, amit úgy tudnék mondani, csak most egy hétig elég technikai problémám volt, illetve ki lettem vonva a forgalomból technikai probléma címszóval, ezért eléggé akadozottan állok vissza, de most már úgy látom, hogy megengedik nekem, hogy újra visszaálljak, és csináljam a régi dolgaimat. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy meghallgattok, megnéztek, köszönöm, ha megírjátok a véleményeteket, ha lájkoltok, feliratkoztok, és mindenkinek minden jót kívánok, erőt, és erőt ahhoz, hogy ehhez az emberhez itt tudjatok kapcsolódni, mert ez gyönyörű, ahogyan ő, amilyen mélyen ő érez. És ehhez csak annyi kell, hogy emelkedjen az ő tudatszintje, mert csak akkor lesz képes meglépni ezt a döntést, hogyha ő is följebb tud menni, és akkor fog tudni hozzátok kapcsolódni, ha már ti is eléritek azt a tudatszintet, ahol ő már meg lesz a bátorsága. Nagyon szuper. Minden jót kívánok még egyszer. Sziasztok!